Szóval ebben a videóban nem az iskoláról fogunk beszélni, illetve nem arról, hogy hogyan tudsz egy vizsgára felkészülni, az majd a következő videóm lesz, szóval iratkozzatok föl. Hanem ebben a videóban arról fogunk beszélgetni, hogyha esetleg valaki most megy át életében a legeslegrosszabb időszakon, mert egy szakítás történt, mert valamilyen tragédia történt az életében, vagy esetleg új közegbe került, és nem tudja, hogy mit csináljon, akkor hogyan tud igazából kiszállni ebből a depresszióból, hogyan tud túllépni ezen a dolgon, illetve nem is feltétlenül kell túllépned hozzá, de hogy hogyan tudod a mindennapi dolgaidat elvégezni anélkül, hogy esetleg, nem tudom, folyamatosan sírnál, vagy esetleg nem éreznéd jól magadat. Szóval a sztori röviden, nekem tavaly volt egy ilyen nagyon-nagyon rossz időszakom, amikor konkrétan így minden összejött, szóval elköltöztem, fiú problémáim voltak, a munkahelyen is problémák voltak, és igazából úgy éreztem, hogy ez így nekem nem fog menni. Viszont nagyon-nagyon sok minden függött attól, hogy hogyan álltam hozzá ehhez az egészhez, mivel az iskolám függött a munkahelytől, a munkahelyem függött attól, hogy nyilván bejártam-e, akkor nem tudom, dolgoznom kellett, mivel a lakásom függött attól, hogy normálisan bejárok a munkahelyre. Szóval minden össze volt így kötve, és ezért úgy voltam vele, hogy egyszerűen nem adhattam fel, nem mondhattam azt, hogy akkor én itt most nem tudom, átadom magamat ennek a depressziónak, és akkor nem csinálok semmit. És ekkor jöttem rá igazából arra, hogy csak azért, mert mondjuk valami tragédia történik az ember életében, az nem feltétlenül jelenti azt, hogy akkor neki most így mindent abba kell hagynia, és neki most így mindent tényleg a kuka aljára kell dobnia. Szóval csak azért, mert mondjuk egy szakításon mész át, ez nem azt jelenti, hogy neked most nem lesz emiatt diplomád, mert nem tudsz elvégezni egy fél évet, vagy nem lesz munkahelyed, vagy valami olyan dolog történt, ami miatt te nem tudsz előrelépni. Ez nem azt jelenti, viszont vannak olyan dolgok, amiket így tényleg meg kell csinálnod ahhoz, hogy ki tudjál jönni ebből a tényleg semmihez nincs kedvem, semmit nem akarok csinálni, minden rossz mentalitásból oda, hogy oké, hiába rossz most ez a dolog, nekem én muszáj vagyok felkelni, én muszáj vagyok bemenni dolgozni, nekem muszáj tanulnom, mert sok minden függ ettől. Tehát az első dolog, ami nekem nagyon-nagyon sokat segített ebben az egészben, az igazából az volt, hogy rájöttem arra, hogy nem lehet az élet mindig jó. Tehát nincs olyan, hogy nekem mindig jó, nekem mindig minden megy, nekem mindig minden 100%. Sajnos vannak az életben olyan időszakok, amikor egyszerűen semmi nem fog összejönni. És ez teljesen oké, mivel vannak olyan időszakok, amikor meg minden összejön. És ezért van az, hogy amikor ilyen időszakon megyek keresztül, akkor nem arra fókuszálok, hogy a 100%-ot hozzam ki magamból, hanem azt, hogy igazából ne essek a nulla alá. Tehát általában ugye az ember, amikor föl kell, akkor neki az a célja, hogy mindig 100%-ot érjen el. Viszont ezeken az időszakokon én inkább visszaszoktam venni a céljaimból. És például, amikor mondjuk tegyük föl, mai nap 100%-ot akarok elérni, ergo, ha ma bemegyek az iskolába, akkor az a célom, hogy mit tudom én, 100%-ot írjak a dolgozatom. Viszont amikor egy ilyen szakaszban vagyok az életben, akkor igazából arra gondolok, hogy oké, mondjuk legyen meg a 2-es, vagy legyen meg a 3-as. Tehát, hogy nem a 100%-ot akarom elérni, hanem azt akarom elérni, hogy ne bukjak meg. Ergo, sokkal lejjebb viszem a mércét. És ez azért nagyon fontos, mert ilyenkor észre kell venni azt, hogy az ember sokkal fáradtabb, hogy az ember sokkal inkább koncentrál más dolgokra, viszont ez nem azt jelenti, hogy bemegyek, és megbukok a vizsgán, és akkor visszaesek egy fél évet, hanem azt jelenti, hogy valószínűleg ebből a tárgyból most egy 3-ast fogok írni, de ez nem azt jelenti, hogy nem lesz diplomám, ez azt jelenti, hogy szimplán érzem azt, hogy ez most nem fog menni. És a második dolog, ami ilyenkor nekem nagyon-nagyon sokat segített tavaly, az az, hogy realizáltam, hogy igazából sokkal erősebb vagyok, mint gondolnám. És ez sajnos nem abban a pillanatban fog kijönni neked, hanem egy kicsit később, mert például most jövök rá arra, hogy igazából sokkal több mindenre vagyok képes azáltal, hogy tavaly végigmentem ezen a rossz dolgon, de ugyanúgy megtartottam a munkám, de ugyanúgy dolgoztam sokat, de ugyanúgy megvolt mindenem, amit akartam, és igazából túl tudtam lépni ezen a rossz dolgon úgy, hogy közben nem fájt az, hogy mondjuk dolgozni kellett. És ilyenkor, hogyha rájössz arra minden egyes nap, hogy oké, ma azért vagyok büszke magamra, mert bementem az iskolába, vagy elmentem edzeni, vagy ez és ez és ez. Szóval olyan apró dolgokra fókuszálsz, amik igazából nem is jelentenek olyan nagy dolgot, hiszen
nyilván bemész az iskolába, nem? Tehát azért jársz. Mikor ilyen időszakon mész keresztül, akkor fontos az, hogy ezeket a dolgokat te így saját magadnak biztosítsd és tudatosítsd, hogy igen, én ezen a dolgon túlmentem, és ez egy nagy dolog. És talán a harmadik dolog, ami igazából nekem nagyon-nagyon sokat segített, az az volt, hogy az apró dolgokra fókuszáltam. Tehát, hogyha neked tényleg ilyen rossz időszakod van, akár egy szakítás miatt, akár egy családod miatt, akár a munkahely miatt, akkor én azt tudom neked tanácsolni, hogy mindent vegyél így napról napra. Tehát, amikor felkelsz és bemész az iskolába, akkor legyen így az a napi tevékenységed. Utána nem mondd azt, hogy akkor neked még el kell menni a gymbe, akkor neked még kell 5 órát dolgoznod, akkor neked még nem tudom, vacsorát kell főznöd, hanem próbáld meg azt, hogy tényleg ezeket a dolgokat így napról napra csinálod. És akkor nem fogod azt érezni, hogy neked most így hirtelen minden összejött az életedben, viszont azt se fogod érezni, hogy vissza vagy maradva. Nyilván fontos ilyenkor mérlegelni azt, hogy mi a fontos. Tehát ha iskolába jársz, akkor muszáj vagy ugye az órára bemenni. De hogyha munkád van, akkor én is úgy éreztem, hogy okay, igazából ma dolgozni fogok és tanulni. És ennyi. És nem gondoltam bele abba, hogy de amúgy a gymbe is el kéne menjél, de amúgy takarítanod is kéne. Nem, az majd jön holnap. Mert annyira overwhelmed volt az ember, tehát annyira túl volt terhelve, hogy egyszerűen nem tud 5-6 dologra fókuszálni egyszerre. Muszáj levennie ebből az egészből. És ilyenkor jön be az, hogy okay, mi a fontos, mi kell ahhoz, hogy a mindennapi életemet tudjam csinálni. Ezek a dolgok, okay. Akkor ezek után igazából az, hogy most én elmegyek az edzőterembe ma, vagy holnap, mert holnap lehet, hogy jobban érzed magad, érted? Ez nem lineáris, hogy ma nagyon rosszul érzed magad, és akkor holnap jobb, és aztán meggyógyulsz, hanem ezen, hogy ma rossz, holnap jó, és utána lehet, hogy sokkal rosszabb lesz. Ezért érdemes azt csinálni, hogy tényleg csak arra fókuszálsz, ami igazából fontos. Köszönöm szépen, hogy megnéztük ezt a videót, remélem, hogy tetszett, és remélem, hogy nagyjából rájöttetek arra, hogy az, hogy ha valaki rosszon megy át, az nem azt jelenti, hogy neki az élete örökre rossz lesz, és egy rossz nap nem azt jelenti, hogy az életed az rossz. Úgyhogy kívánok mindenkinek sok sikert, hogyha esetleg egy ilyen szituációban van éppen, vagy egy ilyen időszakon megy át. Ha bármi kérdésetek van, akkor írjatok nyugodtan, vagy akkor is, hogyha csak beszélgetni szeretnétek. Remélem, hogy élvezitek az iskolát, találkozunk a következő videómban. Sziasztok!